Adi Endre, Csaba új népe, hangsúlyos, félrímes vers. A bakonyoknak bakonyában, fájdalmas félszázadon át, rontás álomban szertevetve aludtak a jó katonák. Lehelnek kürtje nem búgott föl, az égen sem voltak jelek, király sem küldött véres kardot, aludt váróan a sereg. Álmuk fölött új vitéz élet ígért és rajzolt fénykaput, s üzent nekünk Csaba népéről a villámló és nagy tejút. Álomban se tudtunk egymásról, s még álmunk sem adott hitet, mersze nem volt csatározásra, stábort ütésre senkinek. De ütött mégis a mi óránk, kuckójában kikirjadt, s vállalt magyar bajnoki sorsot egy őrülten szép hit miatt. Nem jöttünk égi hadak útján. Sorsunk vad ösvény, föld és a por, de ím egy új csaba legenda lelkünkben lázasan dalol. Egy riadó zúgott emitt föl, amott egy izzó gondolat, s kihúzta kardját hüvejéből ezer ébredt eszmelovag. És egymás felé már csörtettünk, mint rég eljegyzett cimborák, festő képét, poéta versét, fölkínáltuk egymás borát. Bekalandoztuk a világot, s mosolygott ránk a szabad ég, s esküdöztünk, hogy szent masszával beleszöltve a szakadék. Hunni a sivár szakadéka, ez a mindennél szomorúbb. Itt lesz esküdtünk vén urfiknak s ajaggoknak termő toruk. Megtaláltuk az őseinket, mennyi bús homlokú magyar, kinek azért kellett pusztulni, mert újat, emberit akar. Megnyíltak lángulón előttünk a bója és cseresirok, s hozzánk szegődtek szép sorjában az árnyas magyar mártirok. És minden halott ki élt magyarnak, javítónak is valaha. A mi seregünk légi szárnyán a magyar isten lovaga. És mi mind Csabának új népe, egymásra lelten esküszünk, hogy a bakonyok bakonyából minden rest álom messze tűnt. Itt már csak igazságtevés jön, mert a bűnösök már nagyok. Adjon a sors belénk oly bosszút, amilyent Csabának hagyott.